Szép volt, Tomi! Gyerünk és védekezzünk! Fordulj! Keresd az embert! Gyerünk, Balázs, hajlítsd be a lábad! Gyerünk, hajlítsd be a lábad, Balázs! Gyerünk! És érj elé! Gyerünk, Kata, haza! Jó, és menjél végig, Tomi! Lassíts, gyerünk! Érj elé, érj elé! Ott a Balázs, gyerünk Balázs, tessék elindulni labdavezetésre, menjél bátran! Időt